Sziasztok, én Ádám vagyok, és ez itt egy újabb videó lesz. Boldog húsvétot mindenkinek! Most egy slime-ot fogunk készíteni, ami boraxmentes lesz. Most mondom, mi kell hozzá. Először is, hát lehet kapni ilyen slime ragasztott nebulót, amiben 5 ilyen kicsi dobozos van, igen. Aztán kell még bele borotvahab, ez tök mindegy milyen. Ja, és ragasztóból szerintem nebulóval a legjobb, mert a Technocollal egybeáll a ragasztó, és ez nem slime lesz. Hát én nebulóval szeretem. Valamilyen ételfesték. Én még testápolót rakok bele, hogy csúszósabb legyen. És mosószerrel fogom aktiválni, úgyhogy kezdjük is. Először a ragasztóba egy nagyon kicsit beleöntök. Ennyit. Aztán jöhet bele a borotvahab. Ezt összekeverem, eddig ilyen. És most én megszínezem. Vártok, valamit elfelejtettem hozni. Még egy kis víz is kell bele. Ezt is elkeverem. És mikor ezzel meg vagyunk, akkor én most rakok bele testápolót. Talán elég. Ezt is elkeverem, az összeset egyébként keverni kell kb. Most addig ilyen az állaga. És jöhet bele az ételszínezék. Én kéket rakok bele, bármilyet használhattok. Oké. Ezt is elkeverem. Eddig így néz ki, ilyen kékes. Mert kéket raktam bele. Pont olyan, amilyet akartam. Ilyen babakék. De megmutatom nektek is. Így néz ki. Júj, kifolyt. Hát, vannak ilyen bakik. De mindegy. Most jöjjön bele a mosószer. Fú, ez nagyon nagy, úgyhogy én a kupakba öntök. De bárhogy lehet bele is rögtön, de én inkább így. Nagyon lassan adagoljuk, mert gyorsan összekapja. És már kapja is össze. Jaj, de jó. Egyébként az Aliz itt van mellettem, akit már láthattatok egy pár videóból. Még rakok bele egy kicsit, mert ez szerintem még nem jó. Mindjárt kész. Most már átváltok szerintem kézre. Hú! És ide bele. Mi van? Jó, még egy kicsit. Meg is kell a kanál. Már így összeállt, szerintem már megfogom. Még egy kicsit. Még egy kicsi mehet bele. Nem folyik a testápoló.
Na most váltok át kézre. Húha. Ez egy picit ragad egyébként, nem tudom miért. Még egy kicsit akkor rakok. Így. Így. És mindjárt kész, már nagyon áll össze. Egy kis slime-unk. Tulajdonképpen már kész. Még egy kicsit kell keverni, kavarni, de ez kész. Ki is veszem ide az asztalra, úgyhogy ezt a könyvet elrakom. Kijöntem így, hogy hú, ez nagyon jó lett. Nekem nagyon tetszik. Megmutatom nektek is. De jó ez. Nekem nagyon tetszik. Ez még mindig ragad. De szerintem, hogyha egy kicsit gyúrogatom, akkor nem fog már ragadni. Egyébként nagyon jó a hangja. Hú. Szerintem ez nagyon jól sikerült. Úgyhogy hát, ezt elkönyvelhetjük egy sikernek. Ezt elkönyvelhetjük egy sikernek. Hogyha tetszett ez a videó, akkor nyomjatok rá egy lájkot. És ha még nem tettétek volna meg, akkor iratkozzatok fel. A következő videómban találkozunk. Addig is, sziasztok!